Sziasztok, szép napot nektek, üdvözlünk titeket itt a csatornánkon ismételten. Ebben a videóban most egy fogporral fogunk foglalkozni. Nyilván a mai világban az egészségükkel, valamint a kinézetükkel az emberek elég sokat foglalkoznak. Nyilván ez hozzátartozik egy bizonyos szájhigiénia is. Próbál az ember, aki ezekre koncentrál, minél jobban elérni azt, hogy egészségesek maradjanak mondjuk a fogai, illetve fehérebbek legyenek. Hogyha mindent összevetünk, akkor a mai világban már ezekhez elérhetőek olyan termékek, amik egy az egyben biztosítják ezeket a dolgokat. Most mi is találtunk egy ilyet, az egyik családtagunk addig böngészgetett a neten, amíg talált egy lehetőséget, ugye egy olyan fogport, amilyen aktív szén alapú, és elvileg ez a Coco Diamond weboldaláról megrendelt dolog lesz. Ki fogom bontani ezt a kis csomagot, a GLS hozta, egy 7000 pár száz forintos értéket képviselt. Ez a fogpor, nem tudom hány alkalomra elegendő, mindjárt ki fogjuk bontani, ezt nem kommunikáltuk le olyan gyorsan, de én kíváncsi vagyok rá, hogy mi ez. Nyilván én is szeretném, ha egy pár árnyalattal világosabbak lennének a fogaim, nyilván nem mondanám őket sárgának, de azért én is szeretném ezt. Úgyhogy ezt fel fogom bontani, ezt a küldeményt. Egy ilyen fekete dobozba érkezett, ugye pont fekete aktív szént tartalmazó termék van benne, úgyhogy gondolom, hogy ez valamilyen marketingfogás. Amúgy sok influencert, ha jól mondom, influencert szponzorál ez a termék, vagy ez a weboldal. Sok ilyen interneten elérhető személyiségnek küldenek ilyet, hogy ezzel fehérítsék, ezzel a termékkel a fogaikat, illetve ezt használják. Na, erről van szó, megmutatom nektek a kamerába. Diamond fogfehérítés, ugye Diamond Coco 2.0 fogfehérítő por. Ez van felírva a dobozra, és egy Diamond logó, egy gyémánt logó van itt a tetején, ahogy láthatjátok. A doboz az egy ilyen kis fekete, egy 3-4 centi vastag, csavaros, gondolom, mindjárt szét fogom nyitni. Itt a hátulján Diamond fogfehérítés, aktív kókuszszén alapú fogfehérítő por. Ez van ráírva, használata. Fogkefe segítségével gyengéden 2-3 percen keresztül oszlasd el a port a fogaidon finom, körkörös mozdulatokkal, a kezelést követően a készítményt alaposan öblítsd ki a szájüregedből. A termék kinyitása és használata mosdókagyló felett ajánlott. Szembekerülés esetén óvatos öblítés vízzel több percen keresztül száraz, hűvös helyen tartandó. És ugye itt ez egy 20 g-os termék, felelős személy van még itt megadva egy Kft. Hát nem tudom, nem próbálom meg kinyitni, majd elmondjuk, hogy mi van benne, vagy fekete por van benne amúgy, de szerintem ki lehet ezt nyitni, tehát nem gondolnám, hogy szét fog ez hullani. Igen, hát valamennyire hullik belőle, úgyhogy ezt vissza is zárom, ott van benne a fekete por, csap felett kell kinyitni, mindjárt meg is tudom mutatni az állagát, mert most esett ki belőle valamennyi, ezt le fogom zárni. Az nem, az is az, így néz ki. Ugye ilyen kis fekete, ilyen szénporszerű, aktív szénporszerű cucc van benne, amit itt láttok a kezemen, hogy szétdörzsölöm, hogy milyen állaga van. Nem baj, ez így még jól is jött ki. Tehát körülbelül így néz ki ez az aktív szén, amit láttok. Megpróbálom az összetevőit elmondani nektek. Körülbelül 2-3 hónapra elegendő. Az internetes oldal leírása szerint ez a mennyiség. Környezetbarát lágysört és bambusz fogkefét tudnak még hozzáadni, mi azt nem igényeltük, mert mi rendelkezünk másfajta eszközzel. Kókuszszén alapú aktív szén van benne, kaulinit, korallkarcium karbonát, kókusztenzid, jerikói lonc kivonat, ez ilyen nyelvtörő lecke, kamilla kivonat, orvosi zsájelevél kivonat, szomáliai balzsamfa gyanta kivonat, ceyloni fahéjfa kérgéből kivont olaj, kasvirág kivonat, igazi édes gyökér, és még stevia. Ezt írja az internet, úgyhogy ki fogjuk ezt a terméket próbálni, meglátjuk, hogy ezt írják, hogy az első használat után is látható esetleg némi változás a fognak a színében, illetve ugye a szájhigiéniát javítja. Vajos felületén még ezeket az információkat adták meg, ugye fehéríti a fogakat és méregteleníti a szájüreget, elősegíti a fehérebb fogakat, akár már az első kezelés követően látható a változás,
megnehezíti a fogkő kialakulását, javítja a szájhigiéniát, felveszi a harcot a Lost lehellettel. És még van további információ is, aki szeretne erről többet megtudni, az a Coco Diamondra keressen rá, ugye, mint fogporra, amit itt látható a feliratokból, 2.0-ra, és akkor gondolom, hogy saját magad, hogyha elolvasod, akkor el tudod dönteni, hogy esetleg neked ez megéri-e kipróbálni, vagy nem. Nyilván egy alkalommal valószínűleg én is ki fogom próbálni, mert kíváncsi vagyok én is amúgy valóban, hogy mi az a hatás, amit egy ilyennel el lehet érni. Nyilván a fogorvosi kezelésekkel nem tudom, nem is gondolom, hogy mondjuk egy jobb kezeléssel bármi fel tudja venni a versenyt, de azért kíváncsi vagyok, hogy egy ilyen termékkel mi az, amit el tudnánk érni a fogfehérítés tekintetében. Körülbelül ennyit tudtam nektek elmondani erről a Coco Diamond 2.0 fogfehérítő porról. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a rövid kis videót róla. Szép egészséges életet mindenkinek, üdvözlünk titeket, sziasztok!